Fogjunk össze ezen a 1-2-3 balintellel. De hát ez egy admin, meg egy cheater, mert erről bot futkos, hogy gyémánt szedzen és adott. Ah, Ott mögötted egy fiú, ott mögötted egy fiú, nézd. Tudom, látom. Amúgy Dávid is videózik. Hát igen. Téper Jaj, mit SG csináltam? volt. És mit csinált ez a meleg? Menj már vissza oda le. Úgy. Már én is beírom. Jó, ma úgyis 90 másodperc. Nem baj, de én azért is beírtam. Ha írd be, akkor nekem mindegy. 4-es szintű vagyok. Ha legyél. Majd én csantolom meg. És akkor megszívod. Én... Biztos vagy ebben? Ott egy meleg. Tök egy Nézd, ott pisztolyjal van vagy. két, ott van egy meleg, ott van két meleg. Jaj, tudom. Trolle. Várjál. Én is meg akarom ütni. Gyere ide, én is megütöttem, Nem, hallod? ő üti. Hossa így ki, ahogy én nézd, így. Hogy? Hát így, csak igaz, hogy visszaagolsz, de akkor már izé, hát mindegy. Hát de ő nem jó, hogyha ágézik, mert az nem lesz jó. Jaj, mit csináltam? Hát ja. De hát mindegy, hagyjuk. Majd legyőzzük egy enchantot gyémánkkal, hogy így ilyen hiper-szuper enchantos, érted? Most ebben sokan vagyunk. Akkor most lehet tímelni. Ja. Most nincs itt pici zombira, tímeljünk vele. Ja. Ja. De az arról. Hát jó, de attól még lehet, hogy most megváltozik. Lehet. Nem lehet, biztos. Megütöttem minden. Meleg. Na kezdődik. 5, 4, 3, 2, Fussunk ki 1. merre? Én utálnád, mert utálnád látom. Tőlem. Ja, tényleg te arra mész. Mi van? Mondom, ja tényleg te arra mész. Ez a ugrálós ping gyorsan szabálja az életet. Tudom, az nem is élet, az hús. Akkor hús. Húsika. De érted, a gyomrodban van, de zavar. Most sprintelj tovább. Mi van? Adok neked már cuccot, most előre egyelőre nagyon kemény vagyok. Jó. Vegyél, kemény. Kemény legyen, gyönge mint a vagy. tehénlepény. Mi? Te meg gyönge vagy. Mindjárt szedek magamnak gyémántkardot, pajzsot, meg mindent. Vaskard! Ennyi vagy. Adok neked egy bőrcipőt, hogyha kell, csak gyere. Bőr. Gyere ide. És mit húztam meg érted? Krokodilt vagy... Kidobott az arénából. Hát úgy kell neked. Ez meleg. Kidobott. Hát úgy kell neked. Nem volt meg senki. Kidobott. Ez meleg. Ketten vagytok még. Biztos azért, mert tudtam, hogy meleg vagy. Nem igaz, a szerver meleg. Itt vannak a fel, itt voltak a felhők, itt a falon. Akkor nincs szövetséges, ugye? Megszívtam. Én nem. Dehogy nem. Én most egyedül várkozok egy arénát. Mindjárt De becsatlakozom. nagy lenne, érted? Egyedül játszok arénát, és akkor így elindul, és akkor azon. Ja. Erre szokják azt mondani, hogy almagy királylány. Én nem kéne királylani. Tudom. Nem, királyfi. Engem is kidobott. Megnyerted. Ja nem, megnyertem. Azt hittem, már engemet is kidobott, Gyere mint már, téged, te ketten. meleg.